Facebookon. Mit elvasztottak? Most nincs arra, hogy tudnánk, hogy csak így tartom. Azért, hogyha a napsőtőt esznek a hátad mögé állunk mindannyian egy csoportkép. Csak olyan helyre álljatok, ahol nincs fény a hátatok között. Hát ide a fekvényhez. Sőt, az első sorban ez a jó csapat, ezzel dolgoztál. Sok öreg asszonnyal. Sok öreg asszonnyal. Piros van, üres, üres, mert nem vagy rajta. Csinálunk valamit, tudod várni. Csináltam. Nem!